vársz? Cső. OMG Gamer. Tök mindegy. Gamer, mert hülye vagyok és nem néztem meg előttem. Tudjuk. Na, valaki nyomja már meg. Mi az oreós kekszes? Meg így nagy menősen állok, hogy ki fog velem. Én. Jó. Ennyi, mondom, ennyi. Jó, akkor le is fogom híren. Menjünk. De már. Ja, versenyezzünk. De én csak az izét így imitálom. Igen, nyertél futásversenyben? Igen, de már azt is nyertem. Szóval, és ide kellett jönni, szóval már megint nyertem, na mindegy, menjünk. Use gamer. Aj. Uber töltés. Nincs kész. Ledringerezett, vigyázz a hátad mögére. Tudok beszélni, na hát fedezd már! Fedezlek állat, mint az állat szarában. Hátulról majdnem kiszedett egy elsőprőlető scout. Majd én fedezlek titeket. Nekem kell figyelni mindenre. Jöttem előre, de Mert te vagy az Jó, elitrangos. fújts hágy! De azért ne csak egy helyben álljál már, menjél! Menjek én aztán, jó. De ne darálj! Ne darálj, menj oda és benyomom majd az Ubert. Akkor nem. De megyek. De gyere már foglalni, akkor legalább gyere. Szia, ott vagy a cső. Akkor ne gyere foglalni, De hát futok föl. fölösleg. És majd, hogyha feljöttél, azaz most, akkor bemegyünk és szétüberezünk mindenkit. Helpelj, mert öld meg, mert meg fogok így Jó. halni. Csak onnan jön, vagy nem tudom honnan jön. Figyelj, már hátad mögött van! Öld már meg! megvan. Megvan. Jó, akkor szedd ki azt a mediket is. Lent van. Azt akarom. Mindegy, elment, de... Majdnem mindig tesses. Na menjünk. Már nincs, menjél. Ott van, szedd ki. Hát esélyük sincs, csak hogyha beállna hozzájuk Kozmik. Vagy jó, és akkor sziasztok, most szétüberezünk mindenkit, ugye? És akkor krit, jó, és akkor itt van minden, überez szét mindenkit. Jó, de azért fedezd, mert jó, meghaltam egyből. Vége az übernek kész, ennyit ért a életem. Kb. Várjatok. Pedig én nagyban lőttem az ellenséget. Tudom. Várjatok. Tudom. Egyébként tényleg tudom. És a Csak nem kéne hagyni, hogy visszafoglalják. Meg azt nem kéne hagyni, hogy én itt egy pályróval hajszoljak. Én ott vagyok. Hát, Ott. de nem tettek róla, basszus, hogy... Jó van, ne fedezz. 2 pályró ellen. Áldott, geci! Tiédet. Yeah. Egyébként nem bírod velem tartani a tempót? Hát nem, mert heavy vagyok. Tudom. Attól még nincs sprintelés box kesztyűje? Vagy Hát így, vagy... átrakhatom. Hát akkor rakjad át. Mert megint jön egy pályró. Jó, gyorsan. De. Cső! Jó. Mikor gyorsban meghalok. Hát ebben sokat érünk, mert senki sem lő. Én lövök. Jó van. Jó, én lövök le. Anyátokba menjetek vissza nopságotokkal. Most meg már mindenki lő. Persze, hát, amikor... Segítsél már, hon vagy? Futok előre nagyban, de most tényleg futok előre. Gyere, akkor hilleljük koralt. Csak még felhillelem. Hát vigyázz, mert jönnek a spanyuk felől. Jó, akkor szia, én ott hagylak, cső. Na, bezzük, csinálom. Aha, pont amikor én ott voltam, pont másik irányba voltál, és szívesen, hogy Uber-medic assassin vagyok. Így leúrok, hogy hílelj. De vigyázz már, felülről szed!
Látnám őt a Jó oldalról kritesek lesznek. És mindenért. Ötözlek titeket sniperral. Kösz. Te legalább tudsz sniperkedni. Top meg korol nem, de azért. De most már egyre jobban sniperkedem. Jó van, de azért még mindig fejbe lőlényre. Nagyon-nagyon nagyban. A másik irányba jön egy brutál medic combo. Jó, menjél. Jó van, pazaroljad az übert, úgy kell az egész játékot játszani, gratulálok, szia, inkább gyere vissza, jó? Szia, vigyázz! Na basszus, kurva anyukat. Egyébként most örülök, hogy meghaltam, mert legalább te is megfogsz. Hogyha meg nem, akkor hillel. Hol vagy? Ott vagy. Fedeztem mondjuk a korát. Ott voltam mögötted. Pont ott voltam mögötted. Akkor Nem láttára haltál meg. futok vissza, futok a sürgősünk. Még így is gyorsabb vagyok nálad. De azért most menjünk foglalni a pontot, és majd utána megyünk a következőre, és akkor remélem most már nyerni is fogunk. Az szépen fejbe lőtte. Jó, várjál pillanat, ezt még felhillelem, és akkor utána... Jaj, meg fogunk halni. Tetted? Gyorsan, Hogy nem tudsz fedezni. én fedezlek titeket. Ott. Ott én látok egy Medic Soldier kombót. Vigyázzatok már az ott. Jó, azok kinyírva. Ó, ott vagytok! Én még ott... Kösz. Na basszus, jössz De sniper. gyere már vissza! Fedezzék be, hogy tudjalak hillelni. Akkor menjél fel, hát ha fejbe lőnek. Nem, azt foglalták a pontot, nem tettek róla. Nem! Az úgy az szépen felrepült, nézd már meg. Vigyázz, Itt egy spy, ami... aki velünk van és mediket kér. Az hülye. Spynak nem kell Medic. Dehogy is nem. 4 HP-ja volt. Akkor igen. Vigyázz, mert megy! Megy nagyban, de azért szalogattak. Ott van, ott bekritelt, azt töld meg, mert engem meg fog ölni. De egyébként miattad halok meg folyton. Azt ugye tudod? Igen, sajnos igen. Szívesen a nyilat. Gyere vissza, gyere már vissza. Most hagyjad, ne tologassad, mert este van, kisfiam. Gyere, Olyan. gyere. Ezek jó is amúgy. Ne ugráljál, hogy mondja az úristen, de leesel. Az a baj, hogy nincs. És egy perc múlva vége a videónak. Hát de miért? Ennyi volt, kész. Hány perces lesz? Mindig 10 perces lesz, de ez most nagyon gyorsan elment az a 10 perc, nem vagy. Ugye? És te hol vagy? Ott vagy. Ne ugráljál. Oda lőttem nektek. Gyere le. Letiltalak, hogy ide fölmásszál. De segítsél már, mert mindenhonnan lőnek. Hogyha elfutok, akkor bocsi, de meg fogok így halni. Eddig. Jó, most jön a futi. Mr. XXX nagyon jól néz ki. Menjünk vissza az arénába gyorsan. Jó. Gyere. Scout. Ben vagyok. Várjatok meg. Ne ugráljál. Én még most megyek. Nézd! Sziasztok, én korral voltam, ennyi lett volna. Kösz, hogy nem vársz meg.
Jó, szia! Jó, Bence, szia! Hello!